Szia! Szeretettel köszöntelek újra itt a videóban. Ma is érdekes dolgokat fogunk megtanulni, valamint készültem egy meglepetéssel is számodra. Az előző videóban megtanultuk a le-le-föl-föl-le-föl pengetési módot. Ennél a dalnál ugyanez lesz a pengetés egy kis variációval. Nézzük is meg. Tehát a le-le-föl-föl egy e-mollal pengetve le-le-föl-föl-le-föl. Viszont ennél a számnál ki fogunk hagyni egy pengetést. Vagyis a pengetési mód nem úgy fog kinézni, hogy le-le-föl-föl-le-föl, hanem le-le, föl-le-föl. Vagyis a legelső felfelé pengetést kihagyjuk. Az egy föl, amit kihagyunk. Le, föl, az eredeti, és ami kihagyunk, az le, föl, föl. Úgy is díszítheted még ezt a pengetési módot, hogy az elején az a 2 le-le pengetés, ami van, nem pengeted teljesen végig az összes húrt, hanem csak az akkordnak a tetejét. Azért mondom, hogy a tetejét, mert itt az e-mollnál ugye mindegyik húr szól. És itt mondjuk elég csak a felső 3-at pengetned. Viszont van a D-dur, ahol a felső 2 húrt nem pengeted meg. Ott nem a felső 2-t fogod, hogyha így szeretnéd játszani, hanem mondjuk nem pengeted bele az alsó 2 húrt, csak a tetejét. D-dur, vagyis dénes dur, és G-dur, vagyis Géza-dur. Az egész dalnak ez a felépítése akkordtűjön. A pengetés pedig így áll össze az akkordokkal. Kezdődik egy e-mollal, amire egyszer pengetjük le ezt a le-le, föl-le-fölt. Lassan mutatom. Le-le, ugye az első egy picit rövidebb lehet. Le-le, szűn, föl-le, le-le, szűn, föl-le. Utána jön egy dénes dur, egy D-dur. Le-le, szűn, föl, le, föl. Le, szűn, föl, le, föl. És utána jön a trükkös rész, ugyanis a G-durra 2 ilyet fogunk penni. Vagyis le, szűn, föl, le, föl, 1, és a második le, szűn, föl, le,
Sometimes I wish someone up there will find me, till then I walk alone. Elemér moll, émol, G-dur, Gézadur, D mint Dénes dur, és aladár, mint ádur. Elemér, Géza, Dénes, aladár. És akkor nézzük is a pengetést. A dalnak a pengetése egy egyszerű pengetés. Le, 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 föl. Viszont nem mindegy, hogy milyen ritmusban játsszuk ezt a le, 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 föl. Az első egy kicsit hosszabb lepengetés, utána van egy kis szünet, és utána pedig egymás mellett szorosabban a le, le, föld játsszuk. Mutatom lassabban. Le, szün, le, le, föl. Le, szün, le, le, föl. Ha ezt gyorsítjuk, akkor le, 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 föl. Le, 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 föl. Minden egyes akkordra egy ilyen le, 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 föl pengetés jut. Le, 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 föl, le, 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 föl, le, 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 föl, le, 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 föl. Nézzük lassabban. Émol ugye a verszakokat játsszuk. Le, szün, le, le, föl, Géza, le, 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 föl, Dénes, le, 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 föl, aladár, le, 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 föl. Gyorsabban pengetsz, akkor a legegyszerűbb trükk, amit szoktunk alkalmazni, hogy amikor felfelé pengetsz, vagyis az utolsó pengetés egy szekcióban, a felfelé pengetés, akkor éppen, hogy megpengeted az alsó hurokat, mondjuk az alsó 3-4-et, de akkor már nem fogsz akkordot, mert felemelted arról az akkordról a kezedet. Tehát le, föl, ugye ez lenne az alappengetés, de már te váltasz át a következő akkordra, és amikor felpengetsz,
akkor teszed már rá a kezedet a következő akkordra, hogy mire lepenges, addigra ott legyen. Tehát le, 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 föl, le, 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 föl, le, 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 föl, le, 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 föl. Figyelj oda, hogy ez csak akkor működik, hogyha gyorsan váltasz és gyorsan játszol. Mert hogyha lassan játszol valamit, akkor van időt kipengetni. És hogyha lassan lenne időt kipengetni, de te üresen játszod, akkor az nem szól szépen. Tehát, hogyha már sikerül gyorsan játszani, és kell idő, hogy át tudj váltani az akkordok között, akkor lehet ezt a kis trükköt alkalmazni. És akkor nézzük is a refrént, ahol tulajdonképpen az E-moll helyett C-dur mellett nagyon más nem változik, vagyis ugyanaz a pengetési mód, és ugyanúgy minden egyes akkordra egy darab pengetés jut. My shallow heart's the only thing that's beating. Nézzük meg lassan. C-dur, Géza-dur, Dénes-dur, Aladár-dur. És akkor ezekhez az akkordokhoz csatoljuk a pengetést. Le, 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 föl, le, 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 föl, le, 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 föl, le, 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 föl. Lassabban. C-dur, le, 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 föl, G-dur, le, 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 föl, Dénes-dur, D-dur, le, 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 föl, és Aladár, le, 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 föl.